Tanyasi Mikulás. Tanyán laktunk, és olyan szerencsés helyzetben voltunk, hogy mellettünk levő két tanyában is hasonló életkorú emberek éltek, így aztán nekik is volt fiatal gyerekeik. És hát megint nem tellett arra, hogy akkori úri huncutságként, hogy a házhoz rendeljük a Mikulást, ezért úgy döntöttünk, hogy mi szülők a gyerekeknek Mikulást csinálunk, Tanyasi Mikulást. És a Tanyasi Mikulás az nem olyan volt, mint a mostani városi Mikulás. A Tanyasi Mikulásnak nem piros ruhája volt, hanem a Tanyasi Mikulásnak kifordított szőrmebunda volt a bundája, kucsma volt a fején, és hát persze a szakállát azért nékem fel kellett építeni vattából. Ez alól kivétel volt a szomszédom, akinek gyárilag ilyen ősz nagy szakálla volt, ez elég könnyen volt a következő évben, mert felváltva voltunk Mikulások. Tehát az eset az úgy történt, hogy meg kellett lógni a gyerekek elől, amikor felöltöztem Mikulásnak, és mindezt a műhelybe hajtottam végre, ahol előre oda volt készítve titkosan a különböző felszerelések, a bunda, a kucsma, a vászon, zsák bekötve a spárgával, meg a pásztorbot. Én ezt akkurátusan fel is öltöztem, ajándékokkal megtelt a zsákocska, gyerekekben izgatottan vártak, mindenek következtében kiléptem a műhelyből, és az én két komondor kutyám engemet idegennek vélvén szapatokra szedte rólam a Mikulás ruhát, így aztán majdnem kudarcba fulladt a Mikulás történet, mert bent a lakásban nem nagyon értették, hogy apa miért üvölt a kutyákkal, de hát végül is sikerült őket lecsendesíteni és megmutogatni nekik, hogy én vagyok az, a gazdi vagyok, majd újra felöltöztem, megigazítottam a felszerelésemet és bevonultam a gyerekekhez. Ebben csak egyetlen egy probléma volt, hogy a gyerekeimtől és a többiektől éveken keresztül hallgattam, hogy apa, te sosem vagy itthon, amikor a Mikulás nálunk lehet. Valamint egyszer még majdnem meg is buktam, mivel a kisebbik lányom közölte az édesanyjával, hogy anya, a Mikulás bácsinak olyan csizmája van, mint apának is.